A csodasövény telepítése leveles állapotban sokkal komolyabb odafigyelést igényel, mint az alvó állapotú esetében. Törekedjünk mindig arra, hogy lehetőleg a gyökere folyamatosan vízben legyen, tehát a telepítés helyére is már lehetőleg egy vödör vízbe hozzuk ki, illetve folyamatosan tartsuk is ebben. Először természetesen el kell készítenünk az ültető gödröt, amiben majd be fogjuk helyezni a növényt. Ennek az ültetőgödörnek az elkészítésénél arra kell törekednünk, hogy lehetőleg akkora legyen, hogy a gyökérzet kényelmesen elférjen benne. Ezt a gödröt készíthetjük ásóval, de akár földfúró segítségével is. Nyilván abban az esetben, hogyha sokkal több növényünk van, akkor érdemes a földfúrót választani. Amikor az ültetőgödör elkészült, akkor következik a beiszapolás. Ez úgy történik, hogy szinte színültig töltsük fel az ültetőgödröt vízzel. Földet kezdjük húzni az ültetőgödörbe. Ennek hatására lassan kialakul egy iszapos massza. Ez az iszapos massza lesz igazán alkalmas arra, amely képes lesz a növényt befogadni. Mielőtt a növényünket behelyeznénk, okvetlenül metszük vissza, hiszen a leveles rész már nem szükséges számunkra. Ilyenkor célszerű a talaj fölött 18-20 centivel visszavágni a növényt, illetve célszerű egy icipicit megcsipkedni a gyökérzetet is, ez azt segíti elő, hogy még intenzívebben megindulhasson a gyökeresedés. Ezt követően ebben az iszapos talajba helyezzük bele a csemeténket. Miután körbe tapostuk a növényt, hopp, és itt van egy mozdulat, ez nagyon fontos. Okvetlenül felfele húzzuk egy kicsit a növényt, mindez azért van, hogy a gyökereket függőleges irányba kényszerítsük.